A Fidesz általi depresszió. Földjékkel játszó, narancssárga gec. Királyságnak látszó, csalfa, vak Fidesz. Aki szavaz rá, az csak boldogtalan. Napja pénzede meg sok cigalamb. Pártagokkal mit beszélgetsz? Mit adtok nekünk? Kéteskedve keséríted gyászos életünk. Csak maradj magadnak biztató halál. Hittem a szabadnak mégis hátba kertem narancsokkal végültetéd. Barna munkásokkal fájni kiszedéd. Rám 1000 plakáttal szórtad a tavaszt, és propagandával fűszerezted azt. Gondolati minden reggel macskás a fadísz. Elmentek az anyátokkal, egyen a penész. Egy hihetes mértem örömünknek még védett áron üzemanyag, s rezsicsökkentés. Jaj, de narancsaim megfonyattanak, munkásim, rendőrim korruptáltanak. Tavaszon, virágon, választásra állt. Mit válaszol akkor, biztos halált? Ó, csak jólét lenne, csak az kellene. Most panaszra nem kellene 1000 nyere. Parlamenti búkat elfelejteném, és az oligarchákat nem irigleném. Hagyjál KDNP, hagyjál te Fidesz, mert állam a vezetés mindenkivel kicsesz. Érzem-e kétségbe, minden jó elhágy, meglapott országunk jobb jövőre vágy. Nekem már az ellenszkizés nem meggyőző út, akik plakátjait rosszabb, mint felcsút. On a magánszafarid, hol az lovak zebrák. Jobb jövő kell nekünk, Orbán anyád.